Sziasztok, Johnny vagyok, üdvözöllek a csatornámon. A mai videóban egy általatok kért kihívást fogok megcsinálni, mégpedig a Random Genetics Challenge-et, és arra gondoltam, hogy csinálni fogok egy random szimet, és mellé egy random kutyust is, amiket majd be fogok költöztetni a kutyás-macskás sorozatunkba, hát ha találkozunk vele ott is. És akkor szerintem kezdjünk is neki. Aki nem ismerné, igazából eddig én sem ismertem, de utána néztem, hogy mit kell csinálni. Nagyon egyszerű. Itt a dobókocka, amivel randomizálni lehet a szimeket, és ahol találunk dobókockát, ott mindenhol használni kell, és háromszor kell rákattintani, a harmadik verziót pedig el kell fogadnunk abból, amit kidob a játék nekünk. Úgyhogy ez a kihívásnak a lényege, és akkor először a névvel kezdeném. Adjunk neki valami nevet. Tonya lett a neve. Tonya Ferrel. Jó, hát azt hiszem, hogy itt nem lehet randomizálni, úgyhogy innen valamit választunk ki neki, teljesen mindegy, meg valami tulajdonságokat is. Megpróbálok azért kicsit pozitívabb tulajdonságokat kiválasztani. És akkor azt hiszem, hogy először ezzel a kockával kéne itt alul kezdeni. Igazából nem tudom, hogy mi a sorrend, vagy van-e hivatalos sorrend, de én most itt ezzel fogom kezdeni, úgyhogy lássuk. Jó, hát ő lett az alapszém, amúgy ez nem is rossz. Meglátjuk, hogy még mi lesz belőle, mert teljesen mindent lehet randomizálni. És akkor kezdjük először az arc formájával. És akkor háromszor kattintsunk rá. Most ennek hatására szinte teljesen megváltozott a szívünk. Na, haladjunk tovább. Itt ugye nincsen random. Itt viszont lehet. Úgyhogy nézzük, milyen fogakat kap. Hát egy kicsit foghíjas lett a szív. Annyi baj legyen. Tonya egy kicsit foghíjas lesz. Keressünk neki most valami jó kis hajat. Azt nem tudom, hogy az összes öltözéket be kellene neki állítani, most ezt az egyet fogjuk neki beállítani, mert utána haladunk tovább, hogy megcsináljuk a kutyust is. Hát rövid hajú lett, és szőke, kicsit ilyen fiús. Meglátjuk, hogy a további részben a külseje hogy fog ehhez passzolni. És akkor jöhet valami fejfedő, vagy nem is tudom. Egyáltalán tegyünk rá sapkát, vagy ne? Nézzük, mi lesz akkor. Boszorkányos sapkája lett, süveg. Jó, hát haladjunk tovább. Az ékszereket nem lehet randomizálni. Jó, akkor viszont a sminket sem. Haladunk tovább. A testalkatára. A színét is lehet randomizálni. Lássuk, milyen lesz. Ja nem, a bőrszín az már marad. Hát végül ilyen lett az alakja, jó? Tegyünk rá, tehát kót is, azt nem lehet randomizálni. Ez sem, és akkor... Jaj, de jól néz ki amúgy ez. Hú, de tetszik. Ez amúgy tök jól néz ki. Na. Egybe ruhája legyen, vagy külön? Mivel már eleve egybe ruha van rajta, akkor... Szerintem maradjunk annál, és akkor randomizáljuk azt is. Hát egyre jobb lesz. Azt érzem, hogy ez egyre jobb lesz ez a karakter. Simsra tényleg rá lehet bízni a randomizálást, mert valami csodákat művel. És akkor még valami cipőt, amit most amúgy nem fogunk látni hála a ruhának, de azért még azt is randomizáljuk. Tökéletes sportcipő ehhez a szereléshez, azt kell, hogy mondjam, a legjobb választás lesz. És azt hiszem, hogy akkor itt ennyi is lenne a teendőnk, és haladhatunk tovább a kutyusra. Hát írjátok le, hogy hogy tetszik az eredmény. Hát egy kicsit érdekes lett szerintem, de haladjunk a kutyára. És akkor itt vagyunk is a kutyusnál, ami alapvetően úgy látom, hogy egy spániel lett beállítva. Kutyára is kezdjünk a nevével, és hát akkor háromra. Egy, kettő, három. Prissi lett a neve, úgy látom, akkor ez egy lánykutyus lett. Igen, ő egy lánykutyus. Prissi. Adjunk neki vezetéknevet is? Valami kis
trétet is állítsunk be neki. És akkor kezdődött is a randomizálás. Kezdjük a fajtával, és hát háromra. Megint egy, kettő, három. Wow, milyen kutya vagy te? Labrador mix. Chow Chow és Labrador keveréke lett. Amúgy ez nagyon szép kutyus. Most még, aztán meglátjuk, hogy mi lett belőle. Folytassuk szerintem itt a pofiával. És ugye itt is lehet randomizálni, és akkor ezeken így szépen végigmegyünk. Aztán meg majd jöhet a többi rész. Most rákattintottam kétszer, vagy csak egyszer, nem tudom. Kettő. Három. Kicsit turcsébb lett a nózia. Hát... érdekes lett az orra, az biztos. Válaszunk neki majd fülecskét is. Egy. Kettő. Három. Jaj, ilyen lelapult füle lett. Oké, akkor jött a nózi. Az milyen cuki volt az előző. De ez is aranyos. És akkor jöhetnek a szemek. Wow! Na ezzel a világító szemmel viszont nagyon jól néz ki ez a fekete bunda, ami valószínűleg most fog megváltozni. Nem tudom, hogy a paint módban itt nem kell semmit se csinálnom. Akkor viszont haladjunk tovább. Testalkat. Milyen testalkatú legyen? Egy. Kettő. Három. De elég vékonyodott hirtelen a kutyánk. De olyan cuki, de... nagyon cuki szerintem eddig. Nekem kifejezetten tetszik eddig az eredmény, úgyhogy haladjunk is tovább a parkincájával. Most ilyen kis hátra csapott van. Kíváncsi vagyok, milyen lesz a harmadik. Egy. Kettő. Ugyanaz. Három. Jó. Ilyen kis rövid parkincája lett. Jól van. Akkor nézzük meg most a színezetét. Ez még nagyon tud változtatni a kutyán, az biztos. És itt külön lehet még ezeket is módosítani. Úgyhogy kezdjük először ezzel. Egy. Kettő. De szép. Három. Hát milyen kutya lesz ebből, te jó ég. És akkor most itt is menjünk még vidéken háromszor. Hát érdekes kutya lesz ebből. Franken kutya, jó? Egy. Kettő. Három. Oké. Ezen még nem látok nagy változást. Egy. Kettő. Három. Kék lesz a kutyánk! Egy. Kettő. Három. Wow! Besötétült most egy kicsit. Következő. Egy. Kettő. Három. Ez viszont most jó, mert legalább nem annyira sötét, ilyen kis narancsos. Na, még egyet. Egy. Kettő. Három. Ez körülbelül ugyanolyan, mint volt szerintem. Hát, érdekesen néz ki ez a kutyus. Ez milyen, nem is tudom. Mondjátok meg, hogy mire hasonlít. És akkor jöhet még a szőre is. Egy. Hú, de fura ez egy Oscar szőrre. Nézzünk még majd. Kettő. Wow. Három. Na hát ilyen közepes. Talán ilyen volt eredetileg is, közepes szőri kutyus lett. És adjunk rá még valami ruhát is szerintem. Random. Egy. Kettő. Húha. Három. És akkor most ez így kell hagyni, vagy várjatok? Na lehet, hogy így külön így kéne. Várjatok. Egy. Kettő. Három. Aha, így kéne. És akkor van most ilyen szarvacskája. Ja, itt már nem lehet külön, úgyhogy akkor az már megvan. Viszont ezt még ilyen mondjuk nincs is rajta, úgyhogy azt már
Akkor talán nem, viszont ezt a részt még randomizáljuk rá. Egy, kettő, három. Egyre jobb, egyre csicsásabb ezek, ugye? Oké? Akkor szerintem, hát... Mindennel meg vagyunk, szerintem. Úgyhogy ő volt Prissy, és csináljunk most egy fiúkutyát is. És majd összepárosztatjuk őket, legyenek kiskutyáik is. Hát kíváncsi vagyok, hogy ennek a kutyusnak milyen kiskutyái születnek. Hát... kiindulási alap az egy gyönyörű szép kutyus, és válaszunk neki megint elsőnek nevet. Ja, várjátok, ez is lány. Na most. Egy. Ne csukodj be. Egy. Kettő. Három. Oscar. Hello, Oscar. Egy, kettő, három. Driscoll. Oscar Driscoll. Jó. Akkor válaszunk neki valami teljesen random, nem tudom. Így. És... akkor kezdjük is. Tehát akkor először kiválasztjuk a fajtáját. Egy. Kettő. Három. Jaj, ez ilyen husky-szerű. Igen, ez husky. Jaj, de cuki. Hát a kiindulás az nem rossz. Meglátjuk, mi lesz belőle, mert úgy látszik, hogy ezt még nagyon lehet fokozni. És akkor indítsuk is. Pofácska. Egy. Kettő. Három. Ó! Jaj, de cuki. Jöhet a füle. Egy. Kettő. Három. Ilyen kis lógós füle lett. Nézzünk neki nózit is. Egy. Kettő. Három. Jaj. Úgy örülnék, ha valami felemes szemet kapna. Nézzük. Egy. Kettő. Három. Á! Nem, de nagyon szép kék szeme lett. Hát már mindenre hasonlít, csak Huskyna, nem? Úgyhogy az sikerült teljesen eltüntetni belőle. Haladjunk tovább a testalkatával. Egy, kettő, három. Szerintem az visszaállt ugyanolyanra megint. Akkor nézzük a Parkinsonját. Egy, kettő, három. Ó, ilyen kis magasan jön neki. És akkor most jön az, ami úgy látszik, hogy a legtöbbet tud változtatni a kutyán. Hát, ha most szerencsésebbek leszünk, jöjjön a színezete, vagyis a bundájának a színe. Egy. De cuki így. De cuki. Kettő. Három. Ó. Visszatért ilyen husky-szerűre. Akkor most a színeket. Egy. Kettő. Három. Azt hittem, már kék kutyánk lesz megint. Egy, kettő, három. Egy. Rózsaszín. Kettő, három. Egy. Kettő, három. Na. Érdekes. Ez most nem is lett olyan rossz. Ez most legalább kutyának néz ki, nem úgy, mint az előző. Nézzük a szőrét. Egy. Jó. Hogy meg tudja változtatni a kutyát amúgy az, hogy hogy néz ki a szőre, na? Egy, kettő, és jött a harmadik. Most pont visszaállt arra, ahol voltunk, úgyhogy jöhet a ruha, és akkor megint azt sem, hogy itt először kiválasztom hárommal, és utána végig megyünk az összesen is úgy még. Egy, kettő, három. Na, kapott egy ilyen kis cápa ruhát. Szerencsétlen sajnos fiú és rózsaszín cápa ruhát kapott, de hát annyi baj legyen. Nézzünk neki valami sipkát is. Úgy látom, ő is unikorn is lesz, és akkor jöhet a... Igen, a ruhája az meg... Ja nem. Akkor itt most itt kéne randomizálni. Egy, kettő, három. Ah, így már azért fiúsabb a dolog. Így már azért sokkal fiúsabb, és akkor ezeket már nem választom ki neki. Hát kíváncsi vagyok, hogy ennek a kutyusnak és ennek a kutyusnak milyen kölykei fognak születni, úgyhogy nézzük is azt, és játszunk egy kicsit a genetikával. Hát ez milyen édes már. Jaj, de cuki. Na, állítsuk be apukának őt. Jaj, de cuki le. Ja, itt is randomizálni kell, ugye háromra. Egy, kettő, három.
Jaj, de cukilat, nézzétek, milyen édes! Ő nagyon cukilat. Hányat adjunk hozzá? Hány kicsit? Legyen 2 vagy 3, biztosan. És akkor jöhet a következő. 1, 2, 3. Jaj, lett most egy ilyen kék. Ez nagyon édes amúgy. Ez ilyen, nem is tudom, mint a Frankenweini, nem tudom, láttátok ezt a mesét, de abban van ilyen kutyus. Ilyen Frankenstein kutyája. Megalkottuk Frankenstein kutyáját és kiskutyáját. Igen, és akkor most jöhet, szerintem legyen még egy, és akkor az lesz az utolsó. Egy. Kettő. Három. Jaj, ő is teljesen másmilyen lett, ugye? Nézzük meg őket. Igen, teljesen másmilyenek lettek a kiskutyák. Ő lett az egyedüli, aki az anyukájára hasonlít, de ez nagyon édes amúgy. És mindhárom fiú lett. Mindhárom kiskutya fiú lett. Hát ha ezekkel a kutyákkal találkozunk a játékban, biztos fel fog tűnni, mert elég érdekes kinézetük lett. Még gyorsan berakom őket a játékba, és akkor hát ennyi is lenne szerintem. Na itt is vagyok a sorozatunknál, és ugye itt van a mi háztartásunk, ahol vannak a sorozatban lévő állataink és Tamara. És őket pedig arra gondoltam, hogy egy másik városba fogom beköltöztetni. Itt van a Ferrel család, a gazdi és az 5 állatka, akit ugye létrehoztunk ilyen random módon, és akkor keresünk nekik valami házikót, ahol be tudnak költözni, akár itt az első városban. Itt van is nekik házikó. Itt szerintem akkor ide beköltöztetjük őket, hát ha találkozunk velük majd a játék folyamán. Köszönöm, hogy megnéztétek a videómat, ha tetszett, dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornámra, és ha szeretnétek még ilyet, mindenképp írjátok meg kommentben. Én Joanie voltam, sziasztok!